Gyerekek, frotérzoknis volt. Szétkaptuk őket, mint a frotérzoknit. Láttad ezt? Mint izlippar azt a tangó harmonikát. Csak mondjuk itt már akkor nem láthatatlan, nem ezt akartam, T betű. És jó lenne a láthatatlanságot lecserélni izére. Lecserélni tűzvarázslatra. Tekintve, hogy már alakul a történet. Hogy? Kicsit szétcsapkodtuk őket. Nem tudom, mit gyűjtünk össze alul ilyen kombó néven, de összegyűjtjük. Volt egy láda. Aha. Rebellion. Nem tudom ide vonzani. Nincs olyan úgy meg tudsz ülni, hogy feljön oda a híd. Én nem látok fölötte hidat. Itt most futika van. Segítség! Hagyjuk azt a ládát. Ott van egyébként a... Igen. Ez nagyon jó. De nem arra kell menni. Jó, hagyjuk azt a dobozt most ott. Ahol van. Úgy érzem. This must be the way forward. But to where? Nem tudjuk hova megy a... Merre van az előre. Rebellion. Oké. Tehát, hogyha egyet ráütök, akkor van híd. Ha még egyet ráütök, akkor van másik híd. Aha. Kezd veszélyesebbé válni a dolog, mint szerettem volna. Nearly there. Best keep my wits about me. Doboz. Másik doboz. Itt nagyon sok szobor lesz ellenünk. Úgy érzem. Hát jó. Hát már jönnek. Meg kell használni az atomot nekik varázslatot. Egyszerre csak kettő jön, ahogy elnézem. Az leesett, nagyon jó. Mix. Szava! Na, azt hiszem ez megvolna.
A kombókhoz tudsz villámot idézni. Mondjad? A kombónál tudsz villámot idézni. Jobb alul gyűlik egy kis kék csík, és azt hiszem azzal van. It is a book after all. Revelio. Valamit nagyon suttog nekünk. Nem tudjuk, hogy az mi az ott. Minden esetre találtunk egy könyvet. Végülis könyvtárba jöttünk, mire számítottunk. Ez egy merengő fölött lebeg, és kifolyik belőle egy emlék. Hát oké. Akkor fejeljük le. Fejeljünk bele egy merengőbe nagyot. Jó nagyot fejelünk a merengőbe. A merengőt el kéne vinni, a merengők menő dolgok. Nem, most nézem, hogy nézd, csak itt 4 varázsló van. A régi varázslók, ezek építették ebből a szakállas volt az ősi varázsló, aki ősi varázslatot tud még használni valahogy. És itt van egy falu. Nincs víz. Aha. Vízhiány van a faluba. Hogy nem tudnak mit tenni, és a varázslók mit csinálnak? Esőt. Legyilkolják mindent. Esőt csinálnak, és zöld növényt? Rögtön? Aha. Ilyen az, amikor a varázslók nem önös érdekből varázsolnak? Vagy mi? Hát valami nagy varázslás van itt, de még mindig köhög a gyerek. És a gyerek fedezi föl, hogy varázslók voltak? Oké. Érdekes emlék. Emlékből emlékbe át. Wanted to see me? Headmistress Fitzgerald. Isidora Morgana. Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood. Professor Bakar. We understand that you are Na. adjusting well to life at Hogwarts. I am. Éppen alkalmazkodik a Roxfortti Especially in élethez. light of your unusual situation, starting as a fifth year. Aha, ez is As it ötödévesként happens, I kezdte. was also admitted to Hogwarts as a fifth year. Aha, meg az igaz szakállas igazgató is. Miss Morgan, De nem túl sokan. when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you. Aha, enough. igen, ez volt a kislány, aki később az iskolába bekerült, Yes, mint I did see ötödéves. swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was Szóval ő not your látta, ő látta, hogy ez mágia, Professor Rackham can see them de too, az apja but nem. we've never known of another who could. Tehát, hogy az van, hogy mi így a mágiát így látjuk. Whispers or traces Tehát that más látja appear in a megtörténni, de mi particular látjuk form. magát a mágiának a levegőben lévő formáit Ancient is. magic. És ez valami különleges ősi mágia, amit csak néhányan látnak, és a Roxfort meg So if I az can erődje see ennek a traces of ancient mágiának. magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. Aha, és Let us not get ahead of lehet majd ourselves, ősi Miss varázsolni Morgan. is persze. Before I can train you to wield such magic, you must first master all the Ha mindent meg kell tanulni az ősi mágia oktatása előtt, amit a Roxfort Magic adni this tud. powerful can do great harm in the wrong hands. Úgyhogy Must be wielded varázsló carefully. leszel, kisasszony, megmondta a professzor. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed Igen, de today. nem beszélhet senkinek arról, ami ma volt. Igen. Kijövünk a merengőből. Eddig jó. Kötőképernyő. Itt vagy még fenyves? Persze, hogy itt vagyok. Sebastian,
Aha, kijöttünk a könyvtárból, és a Sebastian. Sneaking in the restricted section again! Megint a tiltott szekcióba lopakodott be. Clearly detentions are insufficient. A büntetés nem elégséges. I'm afraid I must take this to the headmaster. El fogja a házvezetőjéhez vinni. Said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. És elmondta neki, hogy valaki jött még velünk. Na, elmondja, hogy mi You're a voltunk. bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came Egyedül alone. jöttem. Azt mondja a csávó. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Oké. Mit mond majd a nagybátyja neki? Teljesen mindegy. Nem ezt akartam megnyomni, hanem a T betűt. Vissza kell állítanunk a reparó varázslatról a láthatatlanra a dolgokat. Igen. És egyébként most hol van a csávó, vagy csak elkapták és nem köpött be? Szerintem most így viszik viszik a pincébe. Mardekárhoz, tudod? Mardekár szobába. Aha. Jó. Találjuk meg a rejtett gyógynövényes szekciót, az lesz a fő küldetés. Hát jó. Hát akkor találjuk. Elővesszük a 3D-s térképet, rákattintunk arra, hogy hova kell menni. Mellé teleportálunk. Keresgéljen az, akinek van elég ereje ahhoz, hogy keresgéljen a Harry Potter világában bármit is. Hát minden el van varázsolva, semmit nem lehet megtalálni. Na, és megint ide jutottunk. Hát ez valami csodálatos. Na, akkor most megtanul sprintelni a kislány. Nem, itt körbe kell menni, és úgy kell bemenni a szobába. És folytatjuk a küldit. Most történt valami? Megvártuk, amíg Finn professzor megérkezik. De Finn professzornál van valaki. Goblins working with Rookwood makes no sense. Úgy látom, It is rather unorthodox. van még itt még egy tanár. Unorthodox. It's inconceivable. It's Elfogadhatatlan, hogy goblinok, meg trollok, meg mit. Na, megjöttünk, majd később jön. Szia, bácsi! Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Elmondjuk neki, hogy mi történt. what? That's... Wait. You accessed the restricted section? Bementünk a tiltott szekcióba, hogyan? Thinking on it, perhaps Hát it's best you spare tulajdonképpen me the details. Egész Fair könnyű enough. volt. lehet, hogy In nem fact, the mondjuk book meg was neki. below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Tehát a tiltott szekció alatt volt, és most belenéz. A tanárt nem zavarja, hogy Roxfort tiltott szekciójából elhoztunk bármit, de kitépett lapok Oh vannak. dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Valaki hamarabb elérte a könyvet, mint mi, és kitépett 2 I lapot will belőle. need time to study what remains. Meg Perhaps tanulmányozni instill kell, some hogy mi van something benne, useful. It may take some time. és ez időbe telhet. I wonder why it was here, below Hogwarts. Nem, I think azon I csodálkozik, know, hogy sir. miért itt volt I a saw 2 more Roxfort memories alatt. where I found the book. Another két emlék. pensive. Két Godric's emlék. art. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using Igen. ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam Okay. was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year. like Aha, I did. mutatott az emlék She egy could see traces of ötödéves, magic aki too. ugyanúgy látja a Why those mágiát. memories?
Talán ez a Perhaps this könyv book will elmondja. explain. Jó, hát Now professzor I'll have to Fig még take it with me kutat. to London. The Elmegy headmaster has Londonba. insisted that I speak directly to the minister about George's death. Igen, ő a minisztériumba I kell, hogy understand. a minisztériumnak I'll kell see what I beszámoljon can learn arról, about hogy the hogy halt missing meg a pages while George. you're gone. Good. Don't neglect your studies. Ne Your wand work hanyagoljuk is el a improving by the day, tanulmányainkat. but you'll want to pay attention in herbology and potions. Na most There's jön more a to magic than spellcasting. növénytermesztés és a You've done exceptionally well. májittalfőzés fog I look forward to következni. seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. A barátainkat se hanyagoljuk el, mert hogy közben teljesítettük 800 szintig, föl is mentünk a főküldetések egy jelentős részét. Oké. Levelet kaptunk. Oké, arról kaptunk levelet, hogy párbaj van. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Igen, a kastélyon kívül találkozzunk a Natszájjal. Aha. Ott találkozzunk Lowerhotsfieldbe vagy hol. Tehát, hogy ott van nekünk egyszer feladatunk, de ez most a Word mapon mondja, hogy menjünk. Aha, kinyílt a világ előttünk. Oké, oda kell majd menni, értem. És ahogy felfedezünk, eltűnik a köd a térképről, és új dolgokat, tehát új hamleteket, tehát ilyen kis épületeket, barlangokat, banditatáborokat és egyebeket fedezhetünk föl. Jó? Viszont valahol erődén elmegyek aludni. Igen? Elfáradtál? Igen, hosszú volt a napom. Egy eléggé szívás volt máma. Neked és a nézőnek jó játékot kívánok, mivel jó adást. Jó van. Rajta vagyunk. Szia! És akkor nekünk ide kéne mennünk majd. Oda. Hol kéne kimenni? Valahol ott. Valahova csak lehet teleportálni már. Oda a kijárathoz talán? Végre kiengednek minket a kastélyból, hát nem hagyom ki a lehetőséget annak, hogy a kastélyt elhagyjuk. Ittam egy kortyot. Nyomunk egy kukocsolást, és szerintem valahol itt volt a... Nem. Igazából ez a híd, a fahíd, Aha. De ide kiengedett jönni, ami jó. Ez nem tudom mi az ott, de majd kiderül azok a lebegő valamik. Oké. Az ott Hagrid kunyhója? Itt fejezték le Csikócsört? Mert az azt jelenti, hogy a tiltott rengeteg szélén vagyunk akkor. Csak szólok. Gyanús a Hagrid kunyhója. És... Lehet, hogy nem, de szerintem de. Aha. Rebellion. Itt valami szerszámok vannak. Aha, bútorokat lehet csinálni vele. Táskába találtunk lóvét.
A dobozba találtunk kalapot. Revelio. Ez így nagyjából így ennyi minden volt ott, és mi van ideírva? Ott valamilyen izék vannak, jó? Kukucs. Hát ez a lukot mi? Oh-oh. Jó, le tudtunk esni. És valami cuccot találtunk, amit be lehet gyűjteni. Meg ami fontosabb ennél, az talán ez. Aha. Kinyitottunk egy ajtót. This looks intriguing. Revelio. Hova jutunk le? Ott van egy doboz, azt értem. Ha. Ennyi? Találtunk egy dobozt egy titkos járatban. Csak úgy a világban elszórva. Oké. Okay. Úgy érzem, hogy ezt megoldottuk, ezt a küldit. Itt meg közben ez mi ez? Revelio. Nem jöttünk rá, hogy mi ez. Hát jó, oké, van egy ilyen gödör, ami nem tudjuk mire való. Arra van a küldi, gondolom a doboznak semmi köze a gödörhöz. Oké, itt közben Moonstone-t, holdköveket gyűjtögetünk szorgalmatosan. És itt a feljárat, jó. Oké. Azt hiszem, mindjárt megérkezünk akkor a következő pontra. Itt a tiltott rengeteg mellett kellett haladnunk. Csak így mutatta a térkép, hogy így vannak ilyen dolgok így körülöttünk, azt meg kellett nézni. Ezt gondolom mindenki megérti. Fuszkározunk, fuszkározunk. Ez haver vagy ellenség? Sose derül ki. Itt van a barátnőnk. It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, Mindenki my jól van, friend. mindenki jól van. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping Nem now you might beszéltünk tell me róla why they were looking for korábban, you. de bízik benne, hogy majd most elmondjuk. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit Mindent odd. tagadunk. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. Azt For mondják, hogy now, veszélybe it is safe voltunk. to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Oké, Rockwood és Harlow Which is why I mindenkire wanted to veszélyt speak to you. jelent, főleg I rá. realized something that day in Hogsmeade. You Valamire displayed such rájött. courage fighting that troll. And Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili-land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Aha, nem hagyja, hogy lerombolják Good. az új otthonát, és Rookwood and ellenáll Harlow és are a kiáll dangerous pair. önmagáért. And the fact that they're working with Ranrock, well, All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations.
Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. Jaj, ezt a sok nevet meg ki csodálja, akinek már azért tök durva lesz. I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit. Oké, Try to get nyomozni the fogunk evidence that menni. Officer Singer needs. A lényeg az, hogy bizonyítékokat próbálunk I am going to szerezni. watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Ha szükségünk van rá, akkor itt van velünk. Egyébként meg nyomassuk a nem... Imagine how inconvenient travel was. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Oda kell majd menni, aha. But Mummy... Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. Elvesztette az You'd best üzletét look és az elsewhere for életét. wares. I've nothing to sell now. Nincs mit Come to eladnia. this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked Aha, Ramrock megtámadt. has no patience for goblins who won't join him. Aha, aki nem csatlakozik hozzá a goblinok között. Bloodshed is not the answer. Vérfürdőt akar rendezni. Turned on me, struck me till I nearly passed out. Aha, elvettek tőle mindent. Even that which is most precious to me. My paintings. És a festményeit is I'm sorry this happened to you. elvették, I shall certainly amikor nem keep an örül. eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Elvitték a Too cuccait dangerous to try and retrieve them. a romokon I did túl. enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Aha, a kocsijai egyébként magától It visszajönnének was nice hozzá. meeting you. I wish it had been under better circumstances. Van itt mindenféle küldetés sor, de nekünk most azt kéne becélozni, azt a küldetést ott, amit itt egyébként tök könnyedén megtehetünk. Rebellion. Azt mondja, hogy itt van egy doboz, ott. Oké, valamit találtunk. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Ott összetűzés lesz, ott meg mellékküldi. Jó, megkérdezzük, hogy ő what the fuck csinál itt. Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. Uh-huh. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would Azt come hitte, hogy along most tudni soon. fogjuk, hogy mit I was ki ő. about to defy my father's wishes and would Megtagadja never az have apját forgiven myself. Megtagadja apját I need to retrieve something from the bottom of akaratát. the lake. Might you be Föl the one akart to help hozni me? valamit a tó fenekéről. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Na, hát Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? mi Years kell ago, neki? my grandfather, Évekkel who ezelőtt fancied a himself nagyapja quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. a nagyanyjával a nagyapja elindultak, és sose látta What őket. happened to them? We can't be sure. Nem tudjuk, hogy mi We only know történt that velük. neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Magyarul Father was so elsüllyedtek, se distraught ők, se a that he hajó nem forbade our került family from elő. setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Ha az apjának megnyugvást okozna, ha felhoznánk a víz alól. Sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Örökké hálás Of lenne course, you nekünk, may meg discover minden. much more than the astrolabe.
Anything else you found would Persze be all minden más, yours. ami ezen I've túl van, az a cross-referenced the miénk. vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Oké, valamit vissza kell I do hope you find szerezni. the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Leviosa! Incendio! Don't do that. You could hurt someone. Leviosa! Kiemeljük a halat. Jó, hát nem a hal lesz a fő ellenségünk. Szóval azt mondja, hogy úgy nagyjából arra felé kéne mennünk. Majd itt lesz a főküldi. Aha, és arra felé kéne menni. Na ki szavaz arra, hogyha arra felé megyünk, akkor lesz valami a vízben, ami nekünk nem fog tetszeni. Oké, le kéne merülnünk a tóba. De igazából véve őszinte This leszek. must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Itt kéne megtalálnunk, igen. És le is megyünk a tó alá. Most azt mondja, hogy merüljek le, meg lemerültem az előbb. Eddig jó, de és hogyan merülök le újra? Adj kis segítséget? Nem nagyon kapunk segítséget, csak annyit mond, hogy itt el van merülve, de nem tudok lemerülni. Ja, hogy itt több helyen merülök le, értem. Tényleg? Azt mondja, hogy a felszerelés szlotjaink tele vannak. Igen. Inventoryba vagyunk tele? Igen, lemerültünk. Your gear slots are full. You can sell excess gear. Oh, eltűnt a felirat bal fölülről. Aha, oké, el kell adni a cuccokat. Túl sok cucc. Tele van a szar konténerem. Ki gondolta volna? Elteleportálunk ide. Átmegyünk Roxforttba. És el kell adnunk egy pár cuccot, mert tele van a szarkonténer. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Na. Levágja ő magát a fa? Király. Hello there. That was In the market for Potisvácsi. potions, are we? What can I do for you today? Eladnék némi cuccot, például ezt. Very good.
Never hurts to keep my stocks replenished. Azt is el kéne adni, mert helyet foglal. Nincs mágikus tulajdonsága, de azért pénzt adnak érte, úgyhogy ez jó. Jó, azt is eladhatjuk, király. Azt nem bántjuk. A sálakat, úgy látom, hogy... Ezt eladhatjuk. Azt is eladhatjuk, mert van lila. Aha, jó. Sapka. Jó. Oké. I hope to see you again. Farewell for now. Majd fogsz találkozni velem, csak egyelőre felszerelést kell cserélgetni. Azt mondja, hogy... Ennek nem sok jelentősége van. Az a kesztyű a támadásunkat erősíti. Az nem... Sapka. Van egy tök jó védekezésre való sapkánk, és ráadásul már úgy nézünk ki, mint egy csöves. Oké. Fölveszünk egy jobb sálat is. Köpenyből most csak ennyi van. Outfitből ennyi, egy kicsit fölupgrade-eltük magunkat. Jó is az. És akkor el kéne adni neki. El kéne adni neki azt, ami már nem kell. Jó. I hope to see you again. Térkép vissza. Világtérkép. És ide fogunk teleportálni, ahol az előbb voltunk. Hogy tudjuk folytatni a küldetéseket, mert megtelt a szütyi. Nos. Oké. Hol van a küldi? Meg mi hol vagyunk? A küldi az be van a tó közepén, azt látom. Mi meg itt vagyunk kb. Tehát így kb. Egyenesen itt bemegyünk a tóba. Újra. Búvárkodni egy kicsit a csajénak. Van valami piros a tóba, az nem jó. Akkor elvileg ide kell jönnünk, így, és most már nem mondja azt, hogy ha lemerülünk, akkor... Oké, valami kabátot szereztünk. De még mindig nem azt találtunk meg, amit akartunk. Még mindig más találtunk, mint amit kerestünk. Valami megint más találtunk, mint amit kerestünk. Na, elég legyen a búvárkundból. Térjünk vissza Gracehez. Oké, megtaláltuk a Grace-nek a valamiét. Próbálunk egy... Amúgy hol van a Grace? Balra. Aha, és ott van valami krokodil van a vízben.
Ezt megpróbáljuk kikerülni, mert nem nagyon vagyok kiképezve varázslóként krokodilharcra. Úgy érzem. Már mindenki elaludt az adáson, vagy senkit nem érdekel, hogy Harry Pottert játszunk? Mondjuk elismerem, hogy már azért több mint 5 órája megy az adás, szóval az kemény. Na. De gyorsan fut a lelkem. Ezt a küldét leadhatjuk. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Megtaláltuk. I did. Ingyen adjuk, mert jó fejek vagyunk. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me. And for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Azt akarja, hogy én így buvárkodjak errefelé. Nem fogok. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Nyilván nem árult el ennek a csajnak se senki, hogy szeretem elkerülni a relatíve veszélyes helyzeteket. Viszont valamit kaptunk a felszerelésbe. Nézzük csak meg, hogy mit kaptunk. Upgrade-elhetjük a robot, vagy mi a, tehát a sálat. Upgrade-elhetjük a köpenyt. És upgrade-elhetjük a mellinkét is. Azért fontos egyébként, mert ha harci szituba kerülünk itt most azonnal. They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. Ő egy kutató, nem is érti, hogy miért piszkálják őt. Victor Rookwood megbízásából. Mr. Rookwood would like a word with you. Velünk is akar beszélni a Rookwood. Leave her alone. Oké, megtámadtak minket. Maradjunk annyiba. Hopp, egy halálfaló. I'll watch the light go out of your eyes. Oké. Úgy látom, hogy... I'm not going anywhere. You take this student off of my dead body! Amateur! You've made a... I'm not done with you! Van még itt valaki? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Aha, vannak ilyen dueles feladatok, és... Are you all right? Most már elkezdtünk lihegni I is, am, király. thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen Tehát on ez a Victor Rookwood tolvajai és egyéb bandája, és nem értette, hogy miért akarják őt bántani. Pre-warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. A lényeg az, hogy ő visszatér a kutatásához. Erre belekérdezünk. At your service, historian and Történész, specializing in Merlin's work and life. Merlin életét és munkáját. Azt hittük, hogy Merlin egy nem létező. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you.
chatters jó, on hogy nem endlessly hallottam about his valaki. connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Oké, szóval Merlin létezett. attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Évszázadokkal ezelőtt itt These hagyott vine-covered nyomokat. pillars, dozens of them, all around the area. Tele van a I've taken to terület calling vele, them the Trials of Merlin. és Merlin I believe kihívásainak he created gondolja. them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Oké, szóval úgy tűnik, hogy Merlin mindenféle feladatokat és talányokat hagyott hátra. I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. És senki nem jött But még I rá. believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Oké, szóval van valami Mallowsweet, az nem tudom, valami növény. Repeatedly mentioned it in his writings. Tehát van valami növény, ami beindítja a folyamatokat. Rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Okay. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Szóval van egy elképzelése I arról, brought a hogy trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. oké, vehetünk belőle. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Rakjam ki, igen, a cuccokat oda. Tessék, igen. Hoppá, hello. Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am Itt vannak ilyen köcsögök. Azt hiszem, megvan. Make the pyre sink. Úgy érzem, hogy teljesítettük a küldést. És Merlinnek a valamiét sikerrel. Van benne egy ilyen kis zölden világító valami. Mert béna vagy a csém. Hát ide jöttem, azt azonnal megoldottam ezt a feladatot. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Aha, nem well, minden I think kihívás. each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. Oké, neki már My mindenne guess is megvan, that ami a each will also kutatáshoz require kell. Mallowsweet, És ez a which you can Mallowsweet find in mindenhez. Hogsmeade, should you need more. Jól. I really must Roxforttól lehet Such venni a ilyen pleasure to növényt. Bármikor lehet And do ilyen be növényt careful out venni. here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Nem tudom ez micsoda, de... Jó, valami Merlin küldéjei. Mi meg szintet léptünk. És a különböző kihívások különböző jutalmakkal kecsegtetnek. Ez például kb. A semmilyennel. Oké. Hű, gyerekek, és bejártuk a játék mekkora részét. Ügyös csak egy terület. Az igen. Oké. Lesz még itt mit bejárni, jól van. Zúba. Na, és akkor van valami a közelünkbe? Igen. És nem nagyon látok itt a közelünkbe kb. Semmit. Oké, hát akkor küldetést kell választani, gondolom én. Azt mondja, hogy küldetések. És az új varázslatot ad, az meg
A növénytan. Nem tudom, hol a növénytan. Mindjárt megnézzük a térképen, hogy... Jó, hát azt sejtettem, hogy az iskolában, hogy... Mondjuk így menjünk oda. Ez a teleportálás, ez egy fontos rész, mert ha végig kéne futni, életünket elsétálgatnánk ebben a játékban. Na. I've always said that travel broadens the mind. A könyvtárba érkeztünk meg egyébként. Ami azt jelenti, hogy nem is utálnak minket annyira még a könyvtárban, hál' Istennek. Igen. Hát gyanús, hogy ahol itt nagyon nőnek a növények, erre lesz a gyógynövénytan. Nem, ez már nem gyanús, ez egyértelmű. Az üvegházakba érkezünk a kastély oldalában. Revelio. Igen, az üvegházaknál is találtunk izét.